Hogy beköszönsz. Na, sziasztok srácok, én Oliver vagyok, és ebben a mai videóban nem más tart velem, mint Bazsa. Végre, és látjuk, hogy nem egy szokványos fiókon vagyunk, ugyanis ez a laptopom. Úgy végre meg tudtam oldani. Nem hencegek, miatt még elszólnám magam. Játszunk. És én meg nagyon nem adok. Én egyáltalán nem szoktam laptopon játszani, mindig Xboxon játszom, szóval. Ez most nekem új lesz, jó? Micsoda egerem van, most nézem. Oli, most be fogom állítani a dolgokat, hogy mi legyen. Mondod, mi most privát szerverünk? Várjál. Halló. Oké, nem kell nekünk volume. Na, hát akkor itt vagyunk, gyerekek. Ideje volt már. Jók, és le vagyok, let's go. Azt mondod, ranked? Bro, mondom, én nem szoktam már. Ó, de várjál, az nem lesz így nagyon jó. Azt én akartam. De ez így nem lesz jó. Hát nekem a beállításaim, tehát hogy várjál azért. Hadd kezdjek már magammal. Végtelen időt állítottál be? Igen. Jó. Állítsd be a dolgaidat, addig kiválasztom. Jó. Hát akkor szerintem a generállal kezdünk. Az a baj, most úgy kell izélnem, hogy úgy kell beállítanom mindent, hogy a... Mi? Nem akarok autósotot. Na, hogy ugye most úgy kell beállítanom mindent, hogy a laptopom, tehát és az nem... És hát azért... Hogy mondjam, a laptopom nem éppen egy atomreaktor, tehát hogy nem éppen. Mindjárt beállítok egy kis crosshair-t, azt mindjárt mehetünk amúgy. Statikus. Basszus, elfelejtettem beállítani a végtelen időt. Oh, bro. Hát hatalmas L. Azért legyen vastagabb. Hol van? Az úgy mondom. Na, és... És amúgy srácok, most ezt a videót már nagyon régóta próbáljuk megcsinálni. És remélem még jó is lesz. Ja, mikor kezdtük el? 8 órakor kezdtük el a videót. Hány óra van, chat? Ja, most van 9 óra. Tehát 1 órája van azért... Nem jó. Ilyen próbáltunk élőadásozni, de az nem nagyon sikerült. Letiltottak minket nagyjából. Hát igazából nem tudom, hogy fairnek vegyem vagy nem, mert igazából... És amiközben feliratkoztak a live-okon? I don't know. Hát figyelj, igazából nem tudok hibáztatni senkit, mert... mi az? Magunkat. Nem az, hanem hogy... hogy mondjam? Rengetegszer indítottuk újra az élőt, szóval... Őszintén? Simán. Na, amúgy közben mindjárt, várjál, közben mindjárt mehet, csak kiválasztani a fontosabb dolgokat. Igen, azért van meg minden, mert azt az lag. Mi a... Úristen. Jó, várj, valami... Óra. Atyám. Ez nem lesz jó. Úristen, ez mi? Ez nagyon lag. Úristen, de szokatlan, hallod? Valamit kezdjünk magunkkal, hallod, várjál. Ne. Várjál. De most miért nincsenek itt a beállítások? Hogy kell feloldani a kurzort? Itt izén. PC-n. Na így, tudunk, jó. Mit akartam? Hallod, ide látom, hogy a Pali már itt van. Bár, ja igen, K-Band. Hol van a slide? Pali. Bocsi.
Éppen állítom a gombokat. What the fuck are you do? Bro, még egy csúnya szó. Jó, mehet. De rossz laptopon játszani. Áj, de rossz. Nagyon nem jó. Én Xboxon vagyok a jó. Hülye. Acsa vagyok. Látom. Na majd most. No. Azt, hogy hallod. Hol vannak a grafika beállítások? Hát ez valami eszméletlenül rossz. És látod, ha most nagyjából szétverek és legyőzöm most Paraszol Oliver, az nem a skilljeim miatt van, hanem hogy lag, meg lag. Hát azért mert laggolok és laggolok. És mondtam már azt, hogy meg kell laggolok? szoknod a laptopot. Ja. Fú. Nincsen grafika beállítás? Ja, mondjuk fel, de várja, aznak itt kéne lennie, nem? Hát most a videót csinálod, vagy? Nem, mi az itt? Várjál? Na, itt van Sensitivity. Mondom Sensitivity. Kösz. Ezeket hagyjál már. Jó, itt a Roblox, vagy mi a Roblox beállításunk? Na mehet. Hű, jó mondjuk. Jó, nem mozgott, jó, most lehet itten gúnyolódni, de hát azért te. Azért. Ez ilyen náh moment volt. Ja, ez ilyen... Ona! Na, Edwin. Ja. Na bro, Edwin. Fú, rühelem ezt a mappot, de... De rossz. Mindig nézem a youtubereket, hogy ribászok, meg PC, meg... Trick se tehát nem is értem, hogy lehet. Jó, mondjuk, aki már évezredek óta mi az PC-n játszik, és normális PC-je van, ezt megértem, azt túl. Hát de bro, mi a... Jó, amúgy ezután... laptopon is még a Forsaken-özhetnék, mondjuk. Nem mint a vágytam volna rá, hogy kifejezettem. Hát csináljuk meg a Forsaken tutorial. Vagy mondjuk el nekik a tutorial, meg ilyesmi. Nem kell, úgyis előről kezdem, szóval igazából megtanulják. Vagy magyarázunk már el nekik. Magyarázzad. Köszönöm szépen. Most átveszem a Forsaken egy olyan egy játék, hogy ilyen gyilkosok kergetik a túlélőket. Eddig ilyen volt olyan Witcher 2-nek számít. De vannak olyan felfedezek, mondjuk, hogy Sheldetsky, Elion, meg ilyesmi. Vannak ilyen különleges képességei. Amúgy még nem csak sima számolás, és túl kell élni, szerezni jó karaktereket, skineket, tudni a lore-t, meg ilyesmi. Na jó, szerintem ebből nem hallottak úgy nagyon semmit, szóval majd a gameplay. Igazából a gameplay a lényeg. Szóval ja. Fú. Úgyhogy nem pofázok tovább. Na jó lenne. Úgy megdorzsoltam a szemem is asztalat mindenhol, és lettem, hogy boldog új évet mindenkinek így január 2-án. Mi? Facecam? Nincs olyan facecam. Joinoz? Ja, csak szememet izéltem. Holy moly, Van, milyen webkamerában ugye azon akartam venni a... Ó, most fog betölteni. Alig vagyunk a szerverrel. Így vagyunk 2, 6, 7. Van olyan szerver, ahol 15-en vannak. Sok. Nézzem most.
tartalom. És a szépen. Nagyon jó. Hát aki... Hát, de cool lesz Christmas. Hát, nagyon menő lesz, ajánlom is. Ja. És ha most Ó, nagyon, várjál, igaz, hogy át most is Olivert váltok már. látjátok, de néha fogjátok látni engemet is. A karakteremet, meg Ja, ilyesmiket. itt volt a bazsa az előbb. Na, itt van, na. Ja. Itt vagyok az, akik... Miért rázkodik a kamera? Vagy nem látszik, és csak én vagyok? Beszélve vagyok? Ilyen off-commód, nekem nem kell off-commód. Hagyjál már off-commód. Ahogy itt van a Palinak a... Itt van a... Az cool kid, ja, az cool kid, azért hülye nem vagyok. Azt a roly, hogy laggolok. Mass infection. Nem kifejezés. Nincs semmi csúszka, mert ez nem jó. Emlékezz, mit tanított Erzsike néni az informatika órán? Emlékezz! Arra emlékszem, hogy merre van a bal egérgom, meg a jobb egérgom, de azt se jegyzem meg mindig, hagyjál már. Are you serious right now, bro? Are Ne. you sure about? De nem hiszem el, hogy nincs. Lehet, hogy csak én vagyok ilyen béna, de nincs egy... Ez egy kameramód, haló? Kamera toggle. A default. Na, Nem tudom, én most tényleg nem tudom eldönteni, hogy csak én vagyok, vagy én vagyok ilyen béna, hogy nem találom. Grafika beállítás, most vagy... akkor most nem tudom forszékörözni? De hát itt vagyok, csak egy kicsikét laggos, nem tudom. Jó, mondjuk, nem tudom, megvan. Ja, mondjuk lehetséges, hogy vannak háttérben megnyitott programok, amiket be kéne zárnom, de... Itt van John Doe, egy Chainsaw Man-ként, hallod? Lehet, hogy egy utalás a kövi ízére? Vagy De lenne? hogy lol. A csetet kell nézni. F-it. I'm being twice guest. Ja. Amin, figyelj, hallod, én kövinek a izét a questet. Na, Milestone 1, Jó, kösz. most már... Ott vagy, Bazsa? Te mivel vagy? Jó, itt vagy, itt van a Bazsa. Itt a Bazsa. Hát én sima Shedleszki, bro, mondtam, előről kezdem. Túl sok kobrakát néztem régebben. Ja, azért vagy fehér. Mi a Guido? Jó, Ott a Cool Kid. de ne legyél rasszista, Oliver. Ne legyél rasszista. Nem vagyok én. Anyád. Mondtad, hogy fehér vagyok. Hát igazából a Roblox karakterek sárgák, szóval én erre nem tudom mit mondanék. Jó, nem akarom zsírni. Te komoly vagy. Cool Kid says, drain your stamina to 0 vagy egy mit tudom én, for a prize. Ja, hogy nézd, stamina, ja, hogy nullára kell csinálnom a staminámat, hogy... Ez egy prank. Tudom. És amikor a gyilkosítva... Tudom, de igen, tudom, de most nézem az Eve Fried Chicken, ezek a kurva meg slash-elek, ez én... Nem lesz jó, nagyon nem lesz jó. Majd meg foglak védeni a szuper képességemmel. Én ugye laptopon játszottam minden Robloxos játékot, mert még nem volt Xboxom, hát de hú, nem jó a sprintet nyomkodni. Fáj az ujjam. Amúgy most nézem, hogy a guesteknek több HP-juk van. Jó, neked van emótod, bro, nekem konkrétan 300-an van. De már tökre rég vettem ezt. Tudom, de azért itt a Blame Joe.
What do you mean? What do you mean? We are orange, not white, not black. We are orange. Ide hozza. We are orange. Not we are Venom, we are orange. Ó, itt a... A swatch. Megpróbáljuk egy menő stunt berakni. Nah, biztos, hogy te abban. Aha. Figyelj, próba cseresznye. Ó, nem. Ez így nem. Nézd ide, mi történik velem. Nézd oda oldalra. És majd... Bro, sok oldalam van. Sok oldalú pali. Júj, azt hiszem megtaláltam. És ő is engem. De tudom vajon lúpoltatni az asztalnál? Jó, Senki se tudja. Itt a pizza delivery. Dead by Daylight. Ja. Ezt azért kaptam, mert nem akartál deliveryzni velem. Ó, gatya! Anyám! Az gatyász, igen, a az delivery. gatyász. Az gatyász. Bro, most rám hívott, te szerencsejáték. Dodge. Mit dodge-oltál? A desét. Megfojt. Bye. Cső, bro, hát... Lehet, hogy ez ennyit lesz a az gyerekbarát első koncepcióra. last standinged, hogy is hívják ott. Ne, hogyha megölik a Gwestet, én szomorú akkor bevágom. Nem tudom megválni a videókat, az a baj, mert nincs programomra. Csak a telefonomon. De most nem ott veszem, hanem itt. Akkor nem vágjuk meg. Mi? Ja, nem vágjuk meg. Hát tudom, azt tervezem. Viszont nem tudom miért nem lehet Messenger-en izélni, mert akkor vágóratnak átküldeném, azt megcsinálná. Ja. És amúgy ez hány perces lesz a vid? Nem tudom, már most van 17. Oké, eddig nagyjából csak a beállításról volt szó. Jó, hát én úgy általában ilyen 30 fél órás izéket. Jó, mondjuk fun Most fact ez fel van véve, amit beszélünk. Aha, Na jó, az már kivágjuk pár dolgot. nem lehet. És hát, mit tudom én, bro, majd letöltöm a CapCut-ot, ezt majd ott megvágom, vagy átküldöm a vágóúrra. Hát lehet. De van nézzük Pinteresten, nem? Mi? PL. Hallod a Cookid, az miért könyörög azért, hogy megöljön mi? Jó. Kaptam kettő, hallod? Tök jó, 2 achievementet, és nem kaptam érte semmit. Hát igen. Amúgy amikor becsújnoltál, megkaptad azt vagy a achievementet, a Welcome to the Hell? Igen. Itt van. Ez a... Ja, nekem is van, az mindenkinek megvan, aki belép legalább egyszer ebbe a játékba. Ja, tudtam. Itt vannak a... Mi ez? Speglikli... Ez az... Játék Edger van. Majd, amúgy, te kérdésem? Hallgatlak. Na, most a videóban csinálom majd vicces dolgokat is azért. Mi? Ilyen vicces dolgokat. Mit csináljunk? Hol? Bármilyen baromságot. De hol? A játékban. Abba jó vagyok. Na, hello. Mögötted. Nagyon jó. Mögötted. Ez az a... Ja, várj, Mögötted. Tudom! Az Na, gyors volt. Na, ez engem akar. Jövök mögötted. Stan, miért nem jött egy... Ajaj. Congratulations, you are dead. I know. Már But bleeding egyen van. I eating fried chicken and I'm here. Ajjajjaj, mamma fékikop. Te most komolyan ide hívtad, hogy... Így anya szavaidó.
Kiki mama. Kiki mama. Kiki's mama. F. Ja, de ember rám hoztad ezt a... Jesusem. Azt sem tudtam, hogy ott vagy. Ne. Hát megyünk más játékot amúgy. Támogatom konkrétan ebbe a videóba. Hát ez egyre jobb lesz. Nagyjából nem látok semmi nagy dolgot. Ki ez a Natasha? Heroes Battleground. Miért is ne? És ott tudunk a legtöbb hülyeséget csinálni. Végül is. Vagy ki kell erre. Join. Látszottuk ez a Battleground game, és nem kell többet mondanom. Mi? Na. Nem kell mondanom semmit, hogy van benne egy bár. Nem bár. Jó, nem. És bár az ilyen jó hely, hogy abból például ellenségettől. Nem akarok green hero lenni. Vagy? Akkor is, amikor úgy játszottunk, szóval... melyik itt a shiflock? Na srácok, most harcolni fogunk az Olivérrel, közben meg hülyésebb. Kis beszélgetünk. Na, itt vannak az emotjaim. Haha! Nem tudok használni? Haha! Szóval itt kell ütni. Nem tetszik, de valami van. Hajjá, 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 hajjá. Mivel vagy? Én a Bion Speed-del. Hát jó, de ember, hát te menj a pinóba. Bro, várj, egyelőre most keresem a gombjaimat, hogy mi hogy van, mi hol van, mi miért van. Ez enter? Nem, ez nem, ez nem. Hú, de látszik, hogy nem vagyok itt otthon. Oli, ez én vagyok, nézd, küldök egy ajándékot. Itt van vékezdem. Volt. Itt volt vékezdem. Ez Nem, a dash. itt vagyok én, amikor a suliban nem írunk dogát. Ez mi? Minet kamerc, jó mindig. Jó, se kérdőjelezem. Mi? UI. Küldök egy Jó nekem az UI? I don't know. UI. Ja. Mit csinálok ez a UI? Halló? Na. Csak ne legyél random egy admin vagy. Mikor lesz fight? Bro, amint megtalálom egy normális gombot. Na jó, aztán most fel kéne adnom, úgyhogy mert... de nagyon rossz, hogy egyessel, meg mit tudom én hányasra kell, hát nincs annyi. Jó, nyugodom. Hallod, muszáj ezzel játszanunk? Te egyeztél bele. Hát de nem tudtam, hogy ilyen beállítás. Gyakorolj. Hát közben konkrétan át kell nyúlnom a gép egyik végéből a másikba. Nincs a shiftlockom, nincs a shiftlockom. Hol a shiftlockom? Hol a shiftlockom? Nincs a shiftlock, jó. Mi nem rakod rá az egeredre a sima ütést? Nem tudom... Semmit sem csinálok. De nincsen zsazsettám. Csórúságban nem tehetek róla. Ez van. Törődj vele. Gyere már ide te!
What do you want? I want some play, yeah! What do you need? What do you mean, bro? I just look. Aha. Ja, jó. Basszus, már fáj a szemem. Nézzem. Realbe mondom. IRL most. Anyád. Ó, azt a... Ó. Te mondjuk a portál. Szerintem ebből az lesz, hogy leállítom én itt a felvételt. És akkor itt most elmondom, hogy majd a kövi rész, vagy a kövi részben, majd máskor több tartalom jön, de egyelőre basszus, most úgy ki vagyunk merülve, hogy 2 órát szenvedtünk. Itt a ChatGPT-nek szerintem van így... Hát... Basszus. Szegény ChatGPT-nek a... mi az... Hogy hívják azt? Szóki. Szegény... mi az ChatGPT-nek a szókincsét szerintem kifosztottam úgy, ahogy van. Úgyhogy ja, én is szerintem most le fogom állítani a felvételt. Úgyhogy köszönöm, hogyha végignézzétek a hangjám előre is, bocsánatot kérek. Úgyhogy ja, na csá. Ennyi volt a